Sziasztok! Egy újabb, nagyon kellemes helyre fogok ellátogatni, még én sem voltam soha. Ezt pedig úgy hívják, hogy a Green Lung, vagyis a zöld tüdő, ami Bangkoknak egy nagyon fontos része a levegő szempontjából. Egy hatalmas terület, egyébként úgy néz ki, mint egy gyomor, mintsent a tüdő. Menjünk és gyertek vele! Itt kell átmenni. Itt kell jegyet venni, 20 watt a belépő. Szadikáp. Azért? Need a ticket? Kapunk. Én metróval mentem Klongtői állomásig, és utána legyalogoltam ide, de hát az jobb, hogyha taxival jöttök, körülbelül 2 kilométer, túl sok látnivaló nincsen. És utána ebből az uszájjal fogunk oda átmenni. Gondolom 4-en leszünk az egészben. Kapunka. Egy élmény. Jó a csapat. Gyerünk, Matula bácsi, húzzunk bele. Így jöttem el a templom mellett. A belváros az egyébként nagyon közel van. Itt látszik a Szilom. És én onnan jöttem. Kellemes itt a víz. Semmi hullám.พวกรถเมล์ไปอยู่การไฟฟ้านะพวกรถเมล์นะเขาไปอยู่การไฟฟ้านะหลายคนแล้วแสดงว่าเขารู้เส้นทางนะKapunka. สวัสดีนะครับCsodás volt, és amit itt szeretnék majd csinálni, hogy biciklit szeretnék bérelni, itt vannak az árak, és azzal bejárni a környéket. 2 perc volt egyébként a kis csónakkal az út.
van egy főút körbe, amit eddig már sikerült végig tekerni, de nem megyek el a sziget végéig, ahol a híd van, mert utána ugyanazon az úton kéne egy darabon visszajönnöm. Inkább bejöttem ilyen kis emelt kis utakra, kerékpárral, gyalog el lehet jutni hotelekhez, kis bungalókhoz, és van egy kis nemzeti park is, ahol madarakat lehet figyelni. Ez csodálatos. Egyébként maga ott a főút mellett olyan, mintha Tájföldön vidéken kerékpározgatnánk, kis házak, apró kis kávézók, és élik az életüket a falusi tájok, hogy úgy mondjam, és mégis csak majdhogy nem bankok közepén vagyunk. Itt már hallani a motorcsónakokat, nem messze van a Chao Phraya folyó. Itt ez a kávézó, ez nyitva van, senki nincs benne. Ez pedig zárva van, pedig hangulatos kis hely lehet. És itt elvileg, ha tovább megyek, van a Bangkok Tree House, azt akarom megnézni. Úgyhogy gyerünk tovább. Jetskit is lehet bérelni. És 1 kilométerre van a Bangkok Tree House és a Café and Garden Hidden Roots. Gyerünk! Hát megérkeztem a Bangkok Tree House-hoz. Hát tömegnyomor az nincsen. Ugye most 3 napos ünnep volt, május 1-e, de azt azért csak körülnézek. Én mondjuk nem nagyon szeretem a tömeget, legalábbis nem az ilyen helyeken. Úgyhogy menjünk be, nézzük meg, mit lehet itt kapni. Reggelizni is kéne. Nagyon kellemesnek néz ki. Kis dzsungel. Ezt most pontosan nem tudom, mit akar, hogy csak étterem van itt és kávézó, vagy lehet bérelni kis bungikat, de én úgy látom, hogy lehet még hozzá azokat ott. És a terem az kint van. És itt már a folyó itt látható. Gyönyörű. Az igazán jó, hogy ebbe a kis teremben van légkondicionáló. De hát egyrészt még korán van, másrészt meg kedd délután. Számomra az ideális. És föl lehet jönni ide is. Körülnézni. Kellemes kis hely. Van ott egy magasabb pont is. Van még jobb a kilátás. De ez is jó. És akkor folytatom a túrát.
Megérkeztem a második kis kávézóhoz. Itt kell menni. Erre csak a WC van, a másik irányba a kávézó. Bérelni is lehet scooter, kis rollert. Ez egy másik kávézó, egyenesen a partra visz ez a kis út. Jó nagy, tehát itt azért hétvégén lehet, hogy sokan vannak, mondom, most kedd délelőtt, ez nem igazán a legjobb időpont. Itt is föl lehet menni, 2 szintet is. Kellemes kávézó. Túloldalon van még egy része ott fönt. Mindjárt elsétálok oda. Itt vannak a kerékpártúráknak a leírásai, és akkor különböző távolságokra el lehet kerekezni. Mesterséges vízesés. Na hát vannak ilyenek is, de mutatom a kontrasztot. Jó, mi? És átjöttem a sziget másik oldalára, ahol kikötöttünk, tehát néhány 100 méterrel lejjebb, és ott van ez a templom, meg mögött egy másik templom, nem olyan szép. Ez most kivételesen, akit bömböl, ez nem egy politikai hirdetés ugye a választások miatt, hanem árul valami zöldséget. Itt is van egy Buddha szobor. Ez pedig a sziget, majdnem a közepén egy park. Nagyon szépen körbe lehet kerékpározni. Csend van, csak a madarak. Csoda.
ismertetők a helyről, a növényekről, a fákról. És ilyen jó kis sétáló és kerékpárút vezet körbe. Azt hozzáteszem, hogy nem csak kerékpárral lehet bejönni, nem csak kerékpárt lehet bérelni, hanem motort is. De ezt még meg kell néznem, mert mintha úgy láttam volna, hogy motorkerékpárral csak úgy lehet jönni, hogyha egy sofőr is van. 1 órára, 2 órára, 3 órára lehet bérelni. Ő mondjuk annyi, hogy tudja, hogy hova kell menni, hogy érdemes megnézni. Én körbe kerekeztem az egész szigetet. És persze az a legjobb, amikor az ember lemegy a főútról, attól nem kell félni, hogy eltéved, mert egy szigeten vagyunk, úgyhogy valahogy így is úgy is visszatalál. De érdemes lemenni a kis utcákra, ezeket a magasított kerékpárutakat végigjárni, és akkor találunk ilyeneket. Itt ezen a képen nagyon jól látni, hogy hol is vagyok, ez a sziget. Itt az a lényeg, hogy ez a Chao Phraya, az jön körbe, itt elmegy, és itt átvágták. Tehát ez a része, amiről most beszélek, ez a sziget, híddal össze van kötve, itt szépen le lehet jönni, és nagy itt a térképen pedig így néz ki, tehát itt van ez a híd, most valahol itt vagyok, itt van ez a kis tó, és én itt jöttem át hajóval, itt is fogok visszamenni, és amikor biciklivel itt erre eljöttem, itt átvágtam, nem akartam eljönni idáig, mert itt csak egy út van, itt lejöttem, és akkor szépen itt körbe, és most bejöttem ebbe a parkba. Királynak volt a kérése, hogy ezt a területet tartsák meg zöld területnek, és nem lehet nagyon beépíteni. 77-ben Bancachao egyébként az a neve. 77-ben döntöttek úgy, hogy ez egy megkímélendő nemzeti park lesz. És tulajdonképpen az egész sziget elég szép, bár mondjuk azért itt-ott látszik, hogy a szeméttel valahogy nem tudnak mit kezdeni. Nagyon sok helyen az út mellett tiszta szemét minden. Ez a park itt, ez kifejezetten szép, de hát ezt látszik is, hogy folyamatosan gondozzák. És van egy hely, ahol madarakat lehet megfigyelni. Van egy torony, meg néhány ezer szúnyog. Erre a toronyra lehet fölmenni. Hát egy kis lépcsőzés után megérkeztem föntre, és itt lehet nézni és hallgatni madarakat. Itt megállok egy kicsit körülnézni, itt állítólag van valami étterem. Szóval megnézem, hogy hát ha tudok enni valamit, de legalább inni, mert nagyon szomjas vagyok. Ilyen kis utcán, ez éppen világon, de ezt úgy látom, Deep in Bancachao, ez nyitva van. Na nézzük. Egyelőre személyzet nincsen. Nézzük a választékot. Kóla, mindenféle. Én nagyon szeretem a thai teát. De hogy elnézem, ez
is önkiszolgáló lesz hamarosan, mert benne alszik a góré. Halló! Elviszem a bótot. Aha. Ott vannak élőlények. Jó leszel, igen, Instára. Nekem valaki kéne, aki kiszolgál. Szívikén. Nem akarsz kiszolgálni? Viszem a kasszát. Szvarikap. Vannak benn vagy hárman. Mindenki alszik. Na, most mi legyen? Már tudom, hogy ezt lemegyek, megnézem a másik boltot, ezt itt. Szvarikap! They sleep leo. I want a drink. They sleep leo. Mondja, ne menjek tovább, mert gondolom, ott már nincsen helyi brigád. De szegényként annyit nem ért, hogy hello angolul. Na most már pipa leszek. Szvarikap! Jó, hogy itt van egy másik ajtó, amit nem láttam, hogy az be van csukva. Hello! FBI! Adjatok inni a faragnak. Hello! Na, magyar vonatkozása is van itt a dolognak, ott egy Rubik kocka. Jó! Mondom, néhány napért nem járt vendég, mert különben hát jó, hát nem kell a pénz, akkor nem kell a pénz. Na mindegy. Akkor megyünk vissza. És még ilyen hely is van. Játszótér és farmokat bemutató rész. Tele van mindenféle házi állattal. Hát most ez is csöndes. De például gyerekekkel nagyon jó lehet eljönni. Kérem szépen, visszatértem a kikötőbe. Sajnos a hajóm az pont most ment el. Nem baj, addig is tudunk filmezni. És inni valamit, mert nagyon szomjas vagyok.
és egy kicsit még itt körülnézni. Kapunk kap. Special. Next time. Next time, thank you. Nagyon sokan úgy vannak, hogy hát innen a szigetről csak itt bejárnak dolgozni, itt lerakják a motort, és ahogy mondtam, tehát tulajdonképpen a belváros az már ott van. 2 kilométer. Itt lerakják a motorokat, minden mutatom, itt van egy parkoló, ez ilyenkor tele van motorral, néhány autó is van. Itt van, látszik, hogy van, itt szoktak lenni motoros taxisok, itt is alszik néhányos, és akkor el lehet menni. Itt adják a motort, este jönnek vissza munka után, és haza tudnak menni. Néni, figyeld, hogy nyújtja ki a visszajárót. Thank you, kapunk. A nagyobb géppel fogunk visszamenni. De hát itt most már azért forgalom is, jönnek az uszályok jobbra-balra. Most egy, mondhatni, dupla nagy hajóval megyünk vissza. Megfontoltan megyünk, semmi kapkodás. Meg is érkeztünk. Kapunk át. Itt most kifelé kell fizetni. Átjövünk a hajóval. Kapunk. Annyit fűznék még hozzá, hogy ha kijöttök a Green Langhoz, a zöld tüdőbe, hogy legjobb egy egész napos programot csinálni belőle. Reggel már 7:30-tól lehet bérelni a biciklit, este 6-ra kell visszavinni, bőven elég ennyi belőle, főleg ha nagyon meleg van, könnyen körbe lehet biciklizni, vannak nagyon jó kávézók, mint amit láttátok,
jó kis program a családnak, gyereknek, ha esetleg van. És ha valaki szeretne, az itt is tud aludni. Vannak jó kis hostelek, kis bungaló, ahol meg lehet szállni, és akkor este meg visszajönni. Az biztos, hogy én még vissza fogok jönni erre a kis szigetre, mert az, hogy 5 percre van tulajdonképpen Bangkok belvárosától egy ilyen csodás zöld területhez, ez hihetetlen. Úgyhogy nektek is csak ajánlani tudom. Na, ide is nézzünk be. Pláne azért, mert itt még nem voltunk. Ez nagyon-nagyon kedves. Szadikap. Azt mondják, hogy Klong Toei, ez a környék a legszegényebb Bangkokba. Hát eddig nem sikerült nagyon megcáfolni, de... Hello! Hello! Hey, how are you? Good, good. Sorry. That way can go out? Walk inside. Yeah, exit. Yeah, can go out? Okay. What? Can go out to the main road? Walk inside. Okay. Walk inside. Walk. Whoa. Walk. Yeah. Kapung, kapung. Nem tudom, mi lesz itt a buli? Kapható CD-n és kazettán. Na várjál, azt mondta a srác, hogy itt a Champs-Élysées jobbra. Az megnézem, mi van balra. Azt mondta, jobbra menjek a kis csúfondár, hát itt egy fal van. Na mindegy, akkor balra, hát arra megyünk, amerre tudunk. Itt van egy utca, Szarikap. This way. Nagyon jó, nagyon jó. Itt egy bolt. Itt egy kis mókus. Hát mi van veled, Misi mókus? Szegénykém. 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 Na, hát mindegy. Arra megyünk, amerre lehet. Jó. Szadikap. Egyébként nagyon kedvesen.
Mindenki köszön. Integet, stb. De hopp, egy újabb bolt. Arra jó, itt már valami híd alatt vagyunk. Nagyon jó. Itt lesz szerintem. Ki kéne menni jobbra. Mindenféleképpen jobbra kéne menni. Elmentünk jobbra. Aztán ez egyre jobb. Egyre jobb a környék. Hát ez biztos, hogy nem az, ami nekem kell. Úgyhogy vissza. Szép kutya. Nincs az a betegség, amit ne lehetne rajta megtalálni. Hello! Hello, hello! Hello! Swadikap! Hello, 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 hello! Hello, hello, hello! Most aztán egy gyerek követ. Ezt nem csodálom, mert bejöttem a csőbe. Zsákutca. És megfordulok, és nincs itt a gyerek, ez egy másik. Ja, ott van. Aha. És az hol megy itt? Kisfiú. Ez az, söpörd. Hello. Szadikáp. Valami. Kemény itt a talaj. Na, milyen az igazi Bangkok? Bangkoki életképek. Itt egy válasabb figura, az már nem fér el. Szadikáp. De minden oké. Na most. Ez kemény. Ez kemény, mert nem tudom, hogy merre. Érdekes, hogy mindenhol van bolt, ezek egymásnak árulnak, vagy Szadikáp. Akkor el. Az Ismert meg Bangkokot, Saját lábadon című műsort látjátok. Na, azt mondja, hogy egy látványkonyha. Hát ez nem igaz, tuti visszafelé jövök. Hát Kudicsin ehhez képest egy metropolis. Aha. Mindig itt van a felüljáró. És nekem át kéne menni. Ez az. Vidd a sört, csak adhattál volna belőle, mert jó meleg van. Na, én szerintem itt már voltunk, itt van a mókus. Jó, az ember ilyen magának távpontokat csinál. Szadikáp. Egy-egy mosollyal, kedves köszönéssel mindent el lehet intézni. A helyi maffia brigád, figyelj! Tetoválás mindenhol. Én itt jöttem ki, most megyek be, Szadikáp. Aha. Az öreg itt ült, várjál, jön a gyümölcs. Teljesen ki kell mennem, nincs mese. És igen, itt lesz a buli.
Most el kell döntenem. Itt jöttem, amikor jöttem idefelé, de nem itt kéne taxit fogni, hanem a főúton. Svadikáp! Nagyon rendesek, aranyosak itt a népek. Harang, mondom, elég ritkán jár ennyire bent a metropolisban. Hát nem ez Bangkok Beverly Hills, az azért el kell mondanom. De az emberek nagyon kedvesek. Szadikap, szadikap. Vigyázz elnes, mert azonnal befújja a 11-est. Ez az, itt jöttem be. Itt rögtön az olajfinomítónál. Hát milyen festői környezet. Ez az. Ez az. Na jó, akkor gyerünk taxit nézni. Hát srácok, remélem tetszett ez a kis kiruccanás a zöldbe. Találkozunk a következő videóban, és nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a filmet. Ja, és aki még nem tette meg, az ne felejtsen el feliratkozni, és a harang ikonnal beállítani az értesítéseket. Köszi, ciao.